Köszöntöm az Inforádió hallgatóit, a mikrofonnál Kocsonya Zoltán, és köszöntöm az aréna mai vendégét, Vinkó Józsefet, a Magyar Konyha magazin főszerkesztőjét. Köszöntelek, szervusz! Én is köszöntök mindenkit szeretettel. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és természetesen karácsonyi ételekről, a karácsonyi gasztronómiáról és ehhez kapcsolódó hagyományokról beszélgetünk majd a következőben. Karácsonyi étrendet azt szerintem mondhatjuk, hogy nagyban meghatározzák a hagyományok, és hát úgymond a régi időkből itt maradt rituálék, ennek jegyében kerülnek többnyire az ételek a karácsonyi asztalra, még ha nem is tudjuk pontosan azokat a rituálékat és azokat a múltbeli hagyományokat, amik egy-egy ételhez kötődnek, és hogy mi is kapcsolódik ezekhez a fogásokhoz a múltból. Ugyanakkor azért talán nem tévedünk, hogyha azt gondoljuk, hogy talán az is érzékelhető, hogy óhatatlanul kopnak bizonyos tradíciók. A Magyar Konyha magazin karácsonyi lapszámában te is azt írod, hogy régen, mintha könnyebb lett volna ünnepelni. Valóban? Hát igen, mert az ünnepek rendje, a különböző jeles napok egymás után következő szimbolikus tartalma egy bizonyos rendet, egy bizonyos világképet tükrözött, és megsegítette az embereknek, átvette mintegy a teendők egy részét, és egy rendet teremtett, harmóniát adott, biztonságot adott. A modern ember egy kaotikus világban él, hát ezt most aztán nem kell ragozni, és minden szét akar esni, atomjaira akar hullani. Ugye kizökkent az idő, ókárhozat, hogy én születtem helyre tolni, azt mondja Hamlet. De ezt mindenki érzékeli, és ezért, amikor így visszagondolok, akár még csak a gyerekkoromra is, de hát nagypapáikra, és úgy felidézem magamban az adventi ünnepkornak a rendjét, akkor engedje meg talán a hallgató, hogy jelezzem, hogy ez mennyire egy évszázadok alatt kifejlődött biztonságot adó rend volt. Ugye kezdődött az adventi ünnepkor a november 30-ával, Szent András napjával, de ez egy több jelentőségű nap volt. Az Alföldön ilyenkor kezdődtek a disznóvágások. Ez szolgáltatta a karácsonyi étrendhez szükséges, meg az új év ünnepléséhez szükséges. Sőt, egyfajta húsbőség, pedig azért az érdekes, majd erről beszélgetünk, gondolom részletesebben is, hogy klasszikusan a sertéshús az nem dominált annyira a karácsonyi étrendben, nem? Hát azért az összetevők között szerepet játszott, ha a kocsonyára gondolsz, vagy a töltött káposztára. De a Szent András nem csak a disznölés első napja volt, hanem úgynevezett adventváró nap volt, mert a Szent Andráshoz legközelebb lévő eső vasárnap, az volt az advent első vasárnapja. És ugye volt még egy érdekesség, Szent Andráskor jósoltak először a jövő évi házassággal, férjhez menetellel kapcsolatban. Ezt némely helyeken ólomöntéssel, de a legtöbb helyen gombócfőzéssel oldották meg. 12 gombóc, 12 hónap, 11 gombócba beleírták a gombóc közepébe. Nem tudom, hogy oldották meg, de még egy szívás gombóc esetében sem mosódott el az írás. Beleírták a faluban felelhető vagy ismerős férfiaknak a nevét, a lányok, hogy ki lesz a jövendőbelie. Az utolsó gombócot üresen hagyták. Na most megfőzték, és amelyik gombóc először följött, az lett a férj. Ha először az a gombóc jött fel éppen, amelyik üres volt, akkor az biztos volt, hogy abban az évben ő nem megy férjhez. És nem is erőltette. Na most ezek teljesen természetesen épültek fel, ezt nem kellett elmondani, erre nem, ez adódott. Aztán jött a következő jeles nap, ugye Szent Miklós napja, Mira püspökének a napja, ami az ajándékozás, a püspöksüveg, a piros szín, a télapóféle kinézet, a cukorka adomány, ennek egy óriási köre volt. Aztán következett a Luca-nap. A Luca-nap a régi Gergely naptár előtti időszámításban december 13-a volt a legsötétebb éjszaka. Ugye a Luca, puca, az egy gonosz boszorkány. De ugyanakkor Svédországban a Luca nap, mivel ott
a sötétség után már ugye hamarabb világosodott, a fényünnepe volt, és lányok adventi koszorúval a fejükön, égő gyertyákkal különböző erdei táncokat mutattak be. Innen való a lucapogácsa. Igen, inkább a lucaszék az, amit emlegetünk meg, amire még úgy... A lucaszék ugye az azért volt fontos, mert ha előtte egy héten keresztül 7 fajta fából lucaszéket ácsoltál, ez egy kis szék volt Sámlinál, alig nagyobb, Krúd is többször megírta, és erre ráálltál az éjféli misén, akkor, mert addigra kellett elkészülnie, lucanap, beállt, a templomba ráálltál a székre, akkor megláttad a boszorkányt. A boszorkány persze rögtön kiszúrta, hogy te leselkedsz, és elkezdett üldözni, ezért kellett a zsebedben diót vagy mákot tartani, és menekülés közben azt elszórtad, miközben loholtál a lucaszékkel, és a bosszi, aki nagyon zsugori volt, ezeket összeszedte, így előnyt nyertél. Majd hazarohantál, és ezt a lucaszékét összetörve, vagy nem összetörve tűzre dobtad. És ahogy a fa pattogott, úgy sikoltozott a boszorkány. És akkor a karácsony meg az új év rendben volt. De na és a lucapogácsa, ugye ott vágtam én közben. A lucapogácsában el kellett rejteni szintén egy nevet. De ez egy gonosz jóslás volt, ez nem férjezmenetelről szólt, hanem arról, akinek megégett a begyújt nevecetlie, az sajnos, hát legalábbis nagyon beteg lett, ha nem is halt meg a következő évben. Tehát ettől féltek a lucapogácsa ilyen típusú sütésétől. Aztán kezdődtek az ilyen, nem tudom, hallottál-e a hagymakalendáriumról. Nem. A hagymakalendárium is egy ilyen időjóslás volt. Egy vörös hagymából 12 cikket leválasztottál, januártól decemberig sorba raktad, megsóztad mindéket, egy kis sót tettél bele, és amelyik só elolvadt a hagymán, az a hónap, az nedves hónap volt, amelyikben megmaradt a só, az száraz hónap volt. És a parasztok ezt halálosan komolyan vették, ugyanúgy, mint a búza csiráztatást. Ugye 12 búza szemet csiráztattál, és az karácsonyra megnőtt. Ezt ki is tették dísznek, a búzacsiráztatást. Mi tavaly megpróbáltuk otthon, és nagyjából működött is. Tulajdonképpen ez volt az egyik ilyen leggazdagabb időszak, tehát ez a Szent András napjától, advent első hétvégétől vízkeresztig, ahol valóban kiadta ezt a ritmust, és egymásra épültek ezek a napok és a hetek. De ha meggondolod, akkor azért ez régen még pünkösdnél is megvolt, húsvétról nem is beszélve. Töménytelen ünnep volt. Ugye azt szoktuk mondani, hogy mondd meg, mit teszel, megmondom, ki vagy. De ezt úgy is kiforgathatnám, hogy mondd meg, hogyan ünnepelsz, és megmondom, hogy ki vagy. Tehát a lelkét kereső ember megkapta ezektől az ünnepektől a magyarázatot a világ rendjére. Ez a lelkiekben is fontos volt? A lélek számára volt fontos volt, és ezeknek az ünnepeknek az elvesztése, ami mindenféle szempontból liturgikus értelemben természetesen az átlagember már nem tudja követni ezt a fajta keveredését a szenteknek, a történeteknek, ezt nem is nagyon lehet kívánni, de a legfőbb pontokat az étkezésen keresztül lehetne megtartani, és én ezért gondoltam arra, hogy mivel enni kell, azt nem kell feltétlen tudni, hogy a vízkeresztnek a befána az milyen kultúrtörténeti múlttal rendelkezik. De hogy vízkeresztkor eklerfánkot sütünk, az ugye is a fánkot nincs megtöltve, és puffan egyet, ezt könnyebb megjegyezni. És ezért az étkezéseken keresztül vissza lehetne nyerni azt a rendszert, azt a rendet, ami a feladatok körét is meghatározza, és segíti a várakozást. Mert elméletileg miről szól az adventi időszak, ünnepkör? A csodára való várásról. Tehát a várakozás izgalmáról. Ez azért régen, ha gyerekkoromban visszagondolok, akkor
Nem tudom, hogy volt a fürdés, de az, hogy a potyka ott tuszkált a kádban, az teljesen biztos volt. Nagyon sok helyen, amikor az angol divatra bejött a pulyka, akkor pulyka méltatlankodott a kamrában, vagy valahol. És a konyha felől nagyon finom illatok jöttek. Elkezdődött a mézesek sütése, fahéj, vanília, és az ember lelke, főleg ha a hó is esett, és főleg, hogyha ropogott a talpad alatt a hó, ugye, igazából, és főleg, ha vidéken éltél, és nem voltak kocsik, meg zörejek, akkor az évnek egy olyan átszellemült időszakává változott, hogy meg nem esettél egy kicsit, magadat is jobb embernek érezted. Elkezdtél gondolkodni azon, hogy valóban a rohanás, a karriere az életnek a lényege. Foglalkoztál a családtagokkal. És az étkezések és az alapanyagok ebbe a rituáléba épültek bele. És akkor így érkeztél el Szentestéhez, amit már nagyon vártak a gyerekek is, meg mindenki, mert hiszen 4 héten keresztül mindig a várakozás volt. De az jutott eszembe ennek kapcsán azért, hogy azért az ételekben, például a karácsonyi menüsorban olyan nagyon sok változás nem történt. Nagyjából ugyanazok kerülnek most is a legtöbb helyen és a legtöbb családnál az asztalra. Legfeljebb nem nagyon tudjuk ezeket az összetevőket, hogy mi minden kapcsolható ehhez régi időkből, vagy hagyományokból. Hát, hogyha a karácsonyi menüsort nézzük, de még előtte szabadjon mondanom valamit. Ugye énekeljük azt a dalt, hogy kis karácsony, nagy karácsony, kisülte már a karácsony. Tudod, hogy mi az, hogy kis karácsony, meg nagy karácsony? Hát ez pontosan ez De mi a kis karácsony? Hát ez a karácsonyi ünnepkör kezdete, és a nagy karácsony ez már a vízkeresztre hát utal, nem? Fordítva. Pont fordítva. Ahogy a dallam valamire azért emlékeztem. Igen, tehát 2 karácsony. Ez a kifejezés, hogy 2 karácsony már csak a magyar nyelvben létezik. A 2 karácsony közti hetet csonka hétnek hívták, mert nem adja ki a 7 napot. Ugye hát ez a paroszláv vallás miatt van, mert régen, és ugye most is a oroszok meg az ortodoxok január 6-án ünneplik a karácsonyt, és későbbre esik az új év. Nálunk a kiskarácsony az a vízkeresztet jelenti, csak a dal miatt fordult meg a sorrend. Ezt csak azért említem meg, mert töménytelen ilyen kifejezés van. Hallottad nyilván a karácsonyi morzsát. Igen. De emlékszel még, mikor volt egy olyan, hogy szilveszter után 1 héttel ugyanaz a társaság összejött, és morzsabált rendeztek. Igen. Ugye a maradékokat kellett elpusztítani. Tehát egy olyan, ha az ember rendesen, akár még csak nem ilyen amatőr etnográfusként, mint én, beleszáll ebbe a dologba, akkor valamilyen fokon meglepődik, hogy az ételek, alapanyagok felhasználásának, a dolgok logikájának egy milyen sorrendjét kapja meg, hogy mennyire ki volt ez gondolva, akarva, akartlanul is. Tehát az alapanyagok gazdagsága az végtelen, mert az almát annyi gereztre vágták, ahányan ültek az asztal körül. Ez vonatkozhatott a kalácsra is. A dió a bőséget jelentette, a mák is, lencse újévkor a bőséget jelentette. A 2 abroszon, a piros csikos abrosz, az a parasztételeknek volt alatta a damasztabrosz, az már a nagy karácsonyi ételeknél. Hát az igazi klasszikus karácsonyi lakomát jelezte meg. Az éjféli mise után szabadott csak ilyet fogyasztani. Ez aztán... az éjféli mise, és hogy az éjféli mise után szabad ezeket fogyasztani, ez azt is jelzi egyébként, hogy a karácsonyi előtti időszakra is, ugyanúgy, mint a húsvétot megelőző időszakra is vonatkozott a böjt? Hát hogyne. Azért aki nem is tartja a karácsony előtti böjtöt, mert évente nem akar többször böjtölni, és mondjuk húsvét előtt böjtöl, és ugye ennek a böjtnek most rengeteg divatja van. Ez a Teilfasten, ahogy a német mondja, a részleges böjt, ez a 16-8 órás, és számtalan formája van. Tehát akik tartották a karácsony előtti böjtöt, vagy ha nem is tartották szigorúan, azért azt betartották, hogy az éjféli mise előtt semmiképp nem ettek húst. Ilyenkor szilvaleves volt,
nagyon-nagyon még borleves sem. Tehát egy nagyon visszafogott étkezés volt. Az éjféli mise után oldódott fel ez a tilalom? Akkor levették ezt az abroszt, ezt a csipiros csikos abroszt, a paraszti hagyományról beszélek, és alatta megterítettek bőségesen. A morzsa az asztal alá került, mert vagy a gonosz szellemek jöttek, és azoknak is kellett adni valamit, ezért hagytak nagyon sok helyen az asztalon ételmaradékot, olyat, ami elállt természetesen. De még olyanok is voltak, akik úgy gondolták, hogy a Szent Család is éhezik, tehát nekik is ott kell hagyni ajándékot. Ez nagyon fura, hogy a régi világban figyelni kellett a szentekre is, meg figyelni kellett a krampuszokra, a gonoszokra és az ördögöknek is. Mindenkit ki kellett elégíteni, ha békét akartál. És mostanában, hogy több betegséggel kínlódom, most én is rájöttem arra, hogy nem elég az Istennel jóba lenni. Jóba kell lenni a gonoszszal is. Vagy meg kell próbálni. Hát természetesen ez lényegesen nehezebb. Lásd Faust problémakörét. Beszéljünk akkor egy kicsit részletesebben a karácsonyi menüsorról. Ugye az elhangzott már, hogy karácsony vigíliája, előestéje úgymond böjtös napnak számított, és ez a böjt vagy a tilalom csak az éjféli mise után oldódott fel, de akkor nézzük is a december 24-i karácsonyi menüsort, mert azért az egyes napoknak megfelelően nagyon eltérő volt ez a menü. De nézzük akkor a Szenteste klasszikus menüsorát. Ez hogyan alakult, mert ez szinte azért változatlan, a hagyományokat azért... Ez kétségtelen, hogy a magyarok ezt a hagyományt nagyon komolyan tartják. Ugye itt a hal azért játszik központi szerepet, mert a hal az ide-oda csúszkálhatott, hiszen a hal böjtös étel volt. Tehát ad abszurdum egy halászlé, vagy egy rántott ponty patkónak az elfogyasztása, az nem jelentette annyira a megtörését a böjtnek. Ugyanezt a szerepet játszották az olyan savanyú levesek, szilvaleves, borleves, amikben semmiképp nem volt hús. Tehát ugye aztán a töltött káposzta valójában nagy karácsonykor szokott előjönni, igen, de mostanában több helyen látom, hogy előveszik hamarabb. Tehát a hagyományos étrend, ugyanez a helyzet a húslevessel is. Az én rendkívül sok változat van. Az én változatomban a Szenteste menüsora az lehet egy borleves vagy egy halászlé, utána lehet egy rántott hal, vagy valamilyen halétel, és utána mindenképp diós patkó, vagy guba. Az már mákos, nem? Mákos guba. Mákos, igen, mákos guba. És, tehát a mák és a dió az nagyon fontos összetevő. A mák és a dió, régen a karácsonyfákra is a diót bearanyozták, beezüstözték, felakasztották. A dió az a magába zártsága miatt, az eltarthatósága miatt, rengeteg dolgot faragtak belőle, a játékossága miatt, a tápláló ereje miatt, hiszen tudjuk, hogy az agynak fantasztikusan jó, az egy nagyon fontos élelmiszer volt. Az olyan típusú élelmiszerek, mint a lencse, meg a mák, meg ugye a pontynál is. Azért volt a halak közül a pontja kedvelt, lásd halpénz, mert a pikkelyek. A pikkely, minden, ami sok volt, az mind a bőséget jelentette. A hal egyébként mindig is szimbolikus jellegű étel volt karácsonykor. Hát ez a keresztények szent étele volt. Hát ugye Jézus szinte csak halat fogyasztott. És a hal anagrammája az kiadja a keresztények Jézus Krisztus születése nevet. Az is jellemző volt, hogy mondjuk rántva készül, mert azt olvastam éppen a Magyar Konyhának a karácsonyi számában, hogy ez azért ilyen városi hagyomány, még pedig Bécshez köthető hagyomány, mert ez az elkészítési mód, ez kifejezetten ott dívott, tehát innen került át hozzánk is. Hát a panír az mindenképp városi, de valóban bécsi, vagy leginkább milánói, vagy leginkább arab jövevény. Tehát ezt a rántott húsnál már számtalanszor kifejtettük, hogy a mostani tétel alapján a panírt milánói szakácsok találták fel az 1500-as években, amikor egy
gazdag kereskedő Velencében a lánya esküvőjén bearanyozta a húst, hogy dicsekedjen. És ezen a milánói szakácsok, akik ott főztek, ugye majdnem 1000 emberre, annyira megsértődtek, hogy ők is elkészítették a szegények aranyát. És ez lett az, hogy az eddigi franciás panírból lett a rendes panír, tehát liszt, tojás és kenyérmorzsa, és ezt vajban gyönyörűen aranyosra megsütötték. Ez annyira fölbőszítette egyébként nem a szegények aranya, hanem a kereskedő nagyképűsége, a Serenissimát, a Dózsét és a Nagy Tanácsot, hogy megtiltották innentől kezdve az ételek aranyozását, és ez volt az időszak, amikor a gondolákat, amelyek sokszínűek voltak, mind feketére kellett festeni. És az uszályos nagyvelencei női ruhákat le kellett vágni. A kotornusznak vége volt, le kellett vágni a ruhákat. A pazarlás megszüntetése. Ezért is maradt fenn ez a történet, mert a Serenissima ezt ugye a levéltárban megőrizte, és így kerül szóba ez a panír kérdés. Tehát a rántott ponty, az tulajdonképpen a rántott csirkének és a rántott húsnak a halbeli változata. Ugye te is említetted, hát azért évtizedeken keresztül nyilván a ponty volt a meghatározó a karácsonyi menü fogásai között, és te is utaltál arra, hogy ugye gyerekkorodban látok is ponty volt, és a ponty valóban ott úszkált a fürdőkádba még a karácsony előtti napon. Ma már azért nagyon széles a kínálat, tehát én azt látom, hogy most már nagyon sok helyütt azért a harcsa például az legalább annyira domináns, mint a ponty, de hát megjelent itt ugye a fogas, pisztráng, vagy akár a lazac és a tonhal is. De ez természetes, tehát azzal az égvilágon semmi baj nincsen, hogy hát nyilván, hogy a kínálat bővült. Nyilván igen, ezzel semmi gond nincsen. A ritmust, meg az ételek felüli harmónia visszakeresés, azt én úgy értem, hogy a rákészülés, az elkészítés, nem a saját magad által való főzés öröme, a gyerekek bevonása, tehát mindaz, ami valódi. Az, hogyha én ezeket az ételeket megrendelem, akármilyen jók is, általában nem jók, vagy leegyszerűsítem az egészet, és az egész karácsony ugye hogyan alakult ki a karácsonyi pulyka? Hát úgy alakult ki, hogy 1834-ben Dickens megírta a karácsonyi éneket, és abban a Scrooge, a nagyon gonosz, nagyon zsugori ember, aki állandóan egyedül maradt, és az unokaöccsét is, meg az alkalmazottait is folyamatosan kínoszta. Neki megjelenik karácsony szelleme éjszaka, és bebizonyítja neki, hogy te egy semmire való borzasztó ember vagy, és borzasztóan fogsz meghalni. És erre föltámad a lelkiismerete, vásárol egy óriási 6 kilós pulykát, megsütteti, és elkezdi osztogatni a szegényeknek. És ez olyan hatással volt a Viktória királynő korabeli angol társadalomra, hogy divat lett az adakozás, és divat lett ez a pulyka. Ez főleg az angol száz kultúrkörben, aztán utána ez Európa más alapvetően az angol országaiban is. Kultúrkörben, de a Viktória korszaknak sokféle módon, gondolj csak az étkészletekre, meg egyebekre, elég nagy hatása volt érdekes módon Európára. És akkor így megjelent a pulyka, a magyar de most már itt is nálunk is elég domináns a karácsonyi asztalnál, vagy a karácsonyi menüben. A magyar hagyományoktól teljesen idegen. A magyar hagyományok továbbra is a halászlét, a pontyot, a majonézes salátával, a krumpli salátával, a töltött káposztát, a mákos gubát, a borlevest, ezt kultiválják. És ezeket lehet variálni, és igazában a kalács, a Krisztus kalács, ami ugye egy kicsit német tradíció. Egyébként nem mindig a németek hatottak ránk, hát a rántott ponty az inkább osztrák hatás. Az inkább osztrák hatásból jött. Rántott halról beszélgettünk, és azért érintőleg halászléről, és érintőlegesen szóba került a borleves.
ennek mi lehet a múltja? Én valahol, mint hogyha azt olvastam volna, hogy ez is valahogy német közvetítéssel, vagy német területről érkezett hozzánk. Hát ez örök kérdés, hogy mi a városi jövevény, mi a paraszti tradíció. És aztán ez így a karácsonyi asztalnál meg találkozik egymással. Hát ahogy ugye hát a paraszti világ változott. Régen nem találkozott, régen a parasztember a dohányzacskóját akasztotta föl egy fenyőágra, és ez jelentette a karácsonyt. Itt például nagyon érdekes történet ha a borlevest kérdezed, mindenképp városi hagyomány, és mindenképp a böjthöz kötődik. A karácsonyfa állítás, nem tudom, azt majd szóba hozod-e? Érdemes, de beszélhetünk róla akár most is. Akkor beszéljünk róla most, mert az nagyon-nagyon érdekes volt, hogy a karácsonyfa állítás az úgy történt, hogy a 12.-13. századtól kezdve vannak arra adatok, hogy kimentek és kint az örökzöld fenyőkre gyertyákat, fényt. Ugye hát ez a fény és a sötétség, a világosság és a sötétség. Akár Lucanapot számítom, ami 13-a volt, a legsötétebb éjszaka, ami később ugye ez átkerült a Gergely naptár után 21-ére, onnantól kezdve már világosodnak a napok, de ez félelemmel töltötte el az embereket, és ugye az egyház nagyon okosan a pogány ünnepeket megpróbálta beleépíteni az egyházi tradícióba, eleve, hogy legyen közönséget. Ez egy, most modern szóval mondva, ez egy nagyon jó marketing fogás volt. És a karácsonyfának az első jelei azok voltak, hogy kint a szabadban körülállták a fát, és ünnepelték. Akkor bocsánat, az csak egy legenda, hogy Luther Márton állított először karácsonyfát? Én most korábbról beszélek. Tehát már Luther Márton előtt kint a szabadban. Luther Márton volt állítólag az első, aki behozta a szobába a karácsonyfát. Tehát előtte rengetegszer körülállták és körültáncolták a karácsonyfát, vagy az örökzöldet. Luther Márton behozta. Na most ugye ez a 16. század, ő 1546-ban halt meg. Utolsó szava nem tudom, de az volt, hogy az igazság az, hogy koldusok vagyunk. Ez pontosan nem lehet tudni, hogy mire értette. Ez olyan, mint a Goethénél a Merlicht. Igen. És ugye a Merlichtre humorisztikus vagy humoros német irodalom történészek azt írják, hogy marhaság, nem azt mondta, hogy több fényt, hanem előtte itt ivott valami finom konyakot, és azt kérdezte a szolgálatól, hogy Mernicht, hogy nincs több. Na visszatérve Lutherre. Tehát Luther bevitte, és fölállította az asztalon. Legalábbis ilyen festmény létezik, de ez a festmény, ez 200 De akkor ennek lehet valóság alapja, mert ez a sokan vitatják, és azt mondják, hogy ez lehet, hogy csak legenda. évvel későbbi. Ebben valójában az irodalom történet nem tud, vagy az etnográfia sem tud megegyezni. Ami teljesen biztos, hogy a 17. 18. században megjelenik a karácsonyfa a polgári lakásokban, elsősorban Németországban, és ugye két különlegesség van, amiről a mi Podmanicki Frigyesünk is ír, aki szerint az ő édesanyja állította 1824-ben az első karácsonyfát, és nem Brunswick Teréz a Kisdedovóban. Mert nagyon érdekes történet a laktanyákban, a Kisdedovókban felállított karácsonyfa. Tehát Podmanicki Frigyes szerint 1824, és ez reális, mert a 18. század végén, tehát az 1700-as évek végén már megjelenik a karácsonyfa. Ez a karácsonyfa a plafonra volt felakasztva, a csúcsával lefelé, a lámpa helyére. Ez nagyon, nagyon sok. És díszítették is azért? Hogyne, totálisan feldíszítve. Hogy díszítették fel, létráról fölmászva, vagy először földíszítették, és a díszek lefelé lógtak. Számtalan ilyen ábrázolást láttam, és magam is nagyon megdöbbentem. Aztán, amikor lehozták a plafonról a karácsonyfát, ami hát szerintem ugye logikus volt, mert hiszen kellemetlen lehetett, mert hullott, meg minden, akkor a második korszakban is ezt írja Podmanicki Frigyes is, akinek ugye Budapest szépítészetét köszönhetjük, a Városliget, meg egyéb rendezését,
kockás bárónak hívták, mert állandóan kockás ruhákba járt. Clooney is elég sokat írt róla. Hát a Budapest Kavalléria című regénye például róla szól, így van. Podmanicki írja, hogy minden gyerek külön karácsonyfát kapott. Tehát a akkor több karácsonyfa is állt ott. 4-5 karácsony. Ahány gyerek volt. Minden gyereknek volt egy karácsonyfája. Hogy ez azért volt-e, hogy ne vesztenek össze a karácsonyfára akasztott cukorkákon. Az első karácsonyfákra az emberek azt rakták fel, amiük volt. Említettem az öreg parasztot, ez egy kecskeméti történet. Ő valóban a dohányzacskóját arasztotta fel, neki ez volt a legfontosabb. Általában a fény, az nagyon fontos volt, a gyertya, ezek viaszgyertyák voltak, és utána megint előjön az, amiről beszéltünk, a dió, aranyozott dió, alma, és aztán csak később kezdték el az aranyhajat, aztán még később kezdték el a diszeket, és aztán a kereskedelmi gics révén ugye ezeknek épp úgy, mint a húsvéti nyuszinak, vagy épp úgy, mint a csokitélapónak, mert természetesen a kereskedelem az erre ráharapott, és felfedezte benne a pénzkereseti lehetőséget, és így a karácsonyfák elfajultak egészen döbbenetes rózsaszín vattácska csomókig. És hát aztán ugye ne feledkezzünk meg, hogy aztán ugye jött a karácsonyfa díszítésként is a szaloncukor, aminek azért nem is csak története, hanem mondhatjuk talán, hogy történelme van. Hát a szaloncukor az azért nagyon érdekes, mert én gyerekkoromban emlékszem arra, 56-57 körül a mama főzte a szaloncukrot. És papa valonnan szerzett selyempapírt, azt fölvágtuk ilyen téglalap alakúra, abba beletekertük a szaloncukrot, és nekem nem volt ricselőgép, ami rojtozza, hanem én kis körömollóval rojtozgattam a szaloncukrot. Ez a szaloncukor, ez egy főzött, hát nem volt, dió vagy mondula lehet, hogy volt benne, de egy ilyen nem túl édes és nem túl finom karamella, leginkább a karamellához hasonlított, csak sötétebb volt. És aztán ugye később megjelentek a szaloncukrok, és a marcipános szaloncukor, meg hát a különböző bevonattal készült, aztán a zselés szaloncukor, de én arra emlékszem, hogy az én gyerekkoromban például az a klasszikus ilyen kemény cukorszerű szaloncukor volt, semmiféle bevonattal, és az nem volt túl olyan kellemes ízű. És akkor még nem is volt olyan választék. A szaloncukor története valószínűleg onnan keletkezett, bár egyesek szerint magyar találmány, hogy volt egy Papillon nevű cukrász, és az inas, aki ilyen kis fondant cukorkákat készített és becsomagolta, ez volt az ő találmánya. Viszont a kereskedő, az inasa a szemközt lévő kisasszonynak, aki szinte egy boltos kisasszony volt, becsomagolva üzeneteket írt a papírra. És becsomagolta és átküldte. És aztán lebukott, és kirúgta őt a cukrász, de rájött arra, hogy ez óriási ötlet, hogy ilyen mondókák, meg ilyen közmondások szerepelnek, és az emberek kíváncsian kibontják, hogy a cukorka nekik milyen üzenetet hordoz. És ez itt jelentek meg először ezek a becsomagolt bombonok, cukorkák. De ez a rojtozott csomagolású szaloncukor, ez abszolút, hát mondhatjuk, hogy ez szinte hungarikum. A ricselőgép az hungarikum, igen. A maga a becsomagolása a bombonnak az ennek a francia Papillon nevű pasinak ma is létezik a Papillon főzés. Amikor egy halat zsírpapírban főzöl, meg sütőpapírban, hogy helyesebben mondjam. Most a szaloncukor, ugye, amit Jókai Móra, aki ugye mindent szeretett átnevezni, szaloncukkedlinek nevezte. Jókaira azért mondom, hogy mindent szeretett átnevezni, mert... Ez is németes hangzású, ugye? A szaloncukkedli, ez is hát németes igen, hangzású. De az 1850-es években azért a német hatást... nem lehetett felülírni. Nem lehetett felülírni. De az egyik novellájában, ugye? Egy Jókai novellában szerepel. Ez a Koldus gyerek. Igen. A Koldus gyerek áll 1856-ban, tehát elég korán, döbbenten
egy kirakat előtt, ahol egy karácsonyfa van fölállítva. Ez is igazolja Podmanickit, hogy Magyarországon az 1820-as évek körül, 28-26 körül jelentek meg az első karácsonyfák, addig csak karácsony ág volt, mint örökzöldek jelképe. Rengetegen írtak aztán a karácsonyfáról, és Jókai és Laborfalvi Róza, ugye Jókai Jolán is nagyon meg volt döbbenve, amikor ő a fogadott lányuk volt, és a pesti lakásukban lakott, és ugye leírja az emlékrataiban, a Laborfalvi Rózáról, Jókairól szóló emlékratokban leírja, hogy megdöbbent, amikor az első karácsonyfát meglátta. És ugyanezt írja le Móricz Zsigmond az Árvácskában, hogy Árvácska hogy megdöbben, amikor 9 évesen, vagy nem tudom hány évesen meglátja az első fát. És ha végig gondolod, akkor ezt a régiek, és megint valami, ami úgy tűnik, hogy elveszett, az angyal csilingelt, már megbolondultunk az ajtó mögött, és akkor kinyílt az ajtó, és ott volt a fa, megszólalt a zene, akármilyen ócska Tesla Magnóról, és az ember a száját kitátva bámulta, mert nem akarta elinni. Tehát minden a csodavárásról szólt. Az embernek szüksége van a csodára, és ha ezt elveszett tőle, ezeket a játékos csodákat is, akkor szegényebb lesz. És akkor szegényebb lesz a lelke is, és akkor kevésbé éli át a többiek szenvedését. Tehát az egész úgy volt felépítve, hogy már kibírhatatlan volt a várakozás. És akkor ennek a jutalma volt a nagy karácsonyi ebéd. A nagy karácsonyi ebéd az a tobzódás volt természetesen. Most az, hogy mi jött a paraszti hagyományból, és mi jött a városi hagyományból, hát ezt körülbelül lehet tudni. A halászlé az biztos, hogy városi hagyomány. A rántott csirke, meg a pulyka, meg a rántott hal az városi hagyomány. És a töltött káposzta? Az valószínűleg paraszti hagyomány, sőt erdélyi. A csirke az biztos, hogy városi, mert van ez a mondás, hogy parasztember csirkét csak akkor evett, ha ő volt beteg, vagy a csirke volt beteg. Tehát, de a kásafélék, amiket teljesen elfelejtettünk, a guba, ami biztos, hogy paraszti hagyomány, a diós ételek, a kalácsok különböző formája, az mind-mind. És a mákos és a diós beigli, hajlamosak vagyunk azt gondolni, hogy ezek egy tradicionális magyar étel van. Hát múltja, mert azért hasonló, németeknél is van hasonló, a lengyeleknél ugye mákos kalács van. Nehogy feldűítsél, mert nem szeretnélek semmiképpen. Mert ugye ezen bajgen az hajlítani. És ez a mákos és diós patkó, a pozsonyi mákos és diós patkó. Na ezt kérlek szépen a szlovákok levették, és ez ma szlovák nemzeti étel, a bratislavai mákos patkó. De levették a kürtös kalácsot is, és a legnagyobb fájdalmamra levették a szepesi virslit is. Miközben mi itt pofázunk hungarikumokról, eközben ők teljesen szabályosan, mint az olaszok meg a franciák, magyar ételek tömegét védik le, ugye hát az elcsatolt területeken lévő elcsitult, milyen szép, nem? Elcsitult területeken lévő hagyományos ételeket. És akkor a beiglit már késő lenne levédeni? Tehát ez nagyjából megfelelő? A pozsonyi kiflit védték le. A beiglit, azt nem tudom, hogy le lehet védeni, mert a beiglinek valójában a beigli az egy hosszított pozsonyi kifli. Valójában ezt megint nem tudja senki. Hát az egész Kossuth kifli Fehér Bélának a regénye sem tudja kideríteni, és úgy oldja meg, hogy mire megérkezik a diligence, addigra megeszik a beiglit, tehát a bizonyíték fölzabálódik, így aztán nem lehet pontosan megállapítani. A beigli az a találmány, hogy egybe van. És sokkal több benne a töltelék. A beiglinek ez a lényege. Van még egy dolog, amire szerettem volna, hogyha röviden kitérnénk, ha már édességekről beszélünk, ez a habcsók, azért a korabeli karácsonyoknak fontos édessége volt, gyakran felkerült egyébként a karácsonyfára is. Manapság, mintha ez úgy eltűnőben lenne a habcsók. Én szerintem ez a megmaradt
tojásfehérje. Igen. Tehát a tojásfehérjét kellett valahogy feldolgozni. Jól nézett ki, jól roppant, a tojásfehérjét fel lehetett használni. Létezik általam ismert külföldi országokban rengeteg cukrászat használja. Tehát tulajdonképpen nem látom különösebb. Ugye karácsony után tovább haladva, és hogyha nézzük az ételeket, hát akkor eljutunk a szilveszterhez, ahol talán megint csak ugye a középpontban a lencse, a malachús, meg a virsli. A szerencse, a bőség, a gazdagság az új esztendőre. Ezeket jelképez. Meg a pezsgő. De az szintén az nem, mert hogy persze, ez az aranyló szín, a buborékok szintén a gazdagságot jelképezhetik. Hát van ez az alapmondás, hogy tehát az nagyon fontos, és ezt sokan eltévesztik, hogy malacot nem lehet szilveszterkor éjfél előtt tenni. Mert a lényeg az, hogy a malac az orrával előre túr, tehát jövőre meghozza a szerencsénket. A csirke hátrafelé kapar, tehát minden rosszat megtart. Tehát ezért maradjon ebben az esztendőben, kaparjon hátrafelé. Akkor szárnyas, de azt hiszem, hogy halat se nagyon lehet enni. Szárnyat, mert az elúszik, elviszi a szerencsét. A nyúl elszalad, elmegy a szerencsénk. A malac az egyetlen, amelyik előre tol, és ezért a malacsültet azt el kell készíteni, de csak éjfél után szabad enni. De valójában azért elsőjén délben szokták enni a malacsültet. A lencse, a szaporaság jelképe, ugyanúgy, mint a mák, és az új évre vonatkozik, hogy az új év első napján legyen pénzed. Ézsaua és az egy tál lencse eladta, ugye mit adott el? Az első szülötti jogát adta el, ugye? Na most a virsli. Az, hogy a virsli hogyan lett a szilveszter emblematikus étele, és miért van az, hogy az év folyamán szilveszter éjszaka esszük meg mi magyarok a legtöbb virslit, elképesztő mennyiséget, arra úgy igazából nem tudtam választ találni, de magára... Nincsenek itt is német hatások? Várjál, de a virslinek a történetét azt épp most írtam meg, most fog majd legközelebb valahol megjelenni, tehát abban friss vagyok. A virslit először Frankfurtban gyártották, de szigorúan ki volt mondva, hogy csak egyfajta húsból lehet csinálni, vagy marhahúsból, vagy disznóból. És 1805-ben egy Frankfurtban tanult henteslegény, aki átköltözött Bécsbe, Johann Lenau, vagy nem tudom most hirtelen a nevét, ő összekeverte a kétfajta húst, és a prádot, ami a virslinek is, meg a párizsinek is az anyaga, azt úgy csinálta, hogy 40% marhahús, 20% szalonna, 40% disznó, most még igaziból disznóhúsból, tehát nem arról beszélek, amikor a virslit elkezdték hamisítani, és húsnyesedékekből, meg egyebekből gyúrták össze. Ezt vízzel, illetve jéggel, meg fűszerekkel keverte össze. Az ebből kialakult húspépet nevezték prádnak. És ő ezt vékony borjúbélbe töltötte. És mivel ő Frankfurtban tanulta a mesterséget, elnevezte bécsi frankfurtinak. Pedig ugye ez nem volt bécsi frankfurti. A virsliket sokan összetévesztik, és mindig azt hiszik, hogy a méret, a vastagság számít, vagy a roppanóság. Nem, az, hogy egy virsli frankfurti-e vagy bécsi, az ezen az alapon működik, hogy a frankfurti virsli egyfajta húsból van, a bécsi virsli többfajta húsból van. És ugye a mozzarella az annyiban különbözik, hogy sokkal nagyobb a tömik, szaláminál is vastagabb, és
abba darab szalonnák is benne vannak, attól vannak azok a fehér részek. De valójában mindnek az alapja a prád. Prádnak hívják a húspépet. És a minőségét ennek a húspépnek a finomsága adja meg, a fűszerezettsége, meg az a trükk, hogy van, aki vízzel gyúrja össze, és van, aki jéggel, képzeld el. És ahogy a jéggel összegyúrják, föloldódik benne a víz, és iszonyan egyneművé válik. Ez mindenhol ilyen nagy népszerűségnek örvend, különösen szilveszterkor, mint nálunk? Hát a virsli nagyon könnyen ehető. A virslinek megvan az a jó tulajdonsága, hogy meg lehet fogni az egyik végét, és a másik végét bele lehet tenni tormába, ecetes tormába, mustárba, ketchupba, végtelen mennyiségű ételízt lehet létrehozni. Hát a Crudiéknál a 10-es években, 1910-es években a híres írók szegény étele volt, az Einspanner. Már beszéltem neked róla. Einspanner, tudod mi az, vagy elfelejtetted? Most nem fog eszembe jutni. Einspannernek hívták azt a konflist, amelyik egyfogatú volt. Egy ló volt benne. Igen. Ez a virsli párnak a fele volt. Tehát egy fél pár virsli volt, amit vagy lecsószaftot öntöttek rá, vagy pörkölt szaft maradékot öntöttek rá, vagy ha nem volt, akkor ecetes tormával ették. Ezt rendelték a szegény írók, mert ugye ez csak egy darab virsli volt. A Crudi híres novellájában, a Villás reggeliben történik meg az, hogy elnézést a hallgatótól, de hát Crudi, hogy egy vendég ráharap egy virslire, és üvölt egy nagyot, mert egy új perecet talál benne, egy újnak a levágott darabját. És hát aztán innentől kellő körömmel ellátva, és természetesen ez a kocsma aztán tönkre megy. De rengeteg adoma van arról, hogy a virsli, itt hamisítják, a virslibe foszfátot tesznek, ami megköti a vizet, a virslit nyesedékből készítik, ki tudja, mit darálnak bele. A híres mondás így szól, hogy jobb nem kutatni, hogy hogyan készül a virsli meg a törvény. Ez Bismarck mondta. És Bethlen János fejében nem lehet tudni, mi van, ugyanúgy, mint ahogy a pesti virsliben sem lehet tudni. És Mixátnak is van egy novellája, amiben kérdezik, hogy kérdezi a hentes feleségét egy vevő, hogy nem volt magának egy kis kutyuskája? De volt, csak elszökött. És annak nem egy kis piros nyakörve volt? De. Hát mert itt van a virsliben egy piros nyakörv darab. Be lett darálva. Az ünnepkör ételeiről beszélgettünk, és hát lassan eljutunk ugye vízkereszthez, január 6-ához. Ez voltaképpen ennek az ünnepkörnek a végét jelzi, vagy jelenti szokás, hogy hát ilyenkor leszedjük a karácsonyfát, de ugyanakkor a vízkereszt, az Epifánia az egyik legősibb keresztény ünnep is. Hát igen, mert az Úr megjelenése ünnepe, ez főleg Olaszországban borzasztóan felkapott, és tulajdonképpen ők találták ki ezt a bizonyos vízkereszti fánkot, ami az eklerfánknak egy töltetlen formája. Ez csak ezen a napon sütik, és Szent József fánkjának nevezik az olaszok. Vízkereszt megint egy olyan ünnep, aminek Magyarországon a jelentősége igen elmosódott. Ugye a vízkeresztet követő vasárnap kezdődik a farsang, és gyakorlatilag ez az átmenet már a farsangi időszakba. És ebből megint lehet látni, hogy hogyan épültek egymásra gasztronómiai, teológiai értelemben is az ünnepek, és hogyan ha ezt most a fejedben végigragozod, és a cséplő ünnepeket, aratás ünnepeket, a pünkösdöt, a húsvétot, a Szent Iván éjjálmot, az egészet, akkor tulajdonképpen a hit végig tartott egész éven keresztül, és mindig adott neked gondot, amivel foglalkozni kellett. Nem kellett magadnak megoldanod a világ dolgait. Sem gasztronómiai értelemben, sem vallási vagy gondolati értelemben, mert fölállt ez a rend, ami a paraszti hagyományból,
a pogány hagyományokból, a teológiai hagyományokból épült fel, követte borzasztóan pontosan az évszakok változását, és egybe tartotta a lelkeket. Hiányzik most az életünkből? Nagyon hiányzik ez a fajta rend? Nekem nagyon hiányzik, és az, hogy a mi családunkban nagy részt szerint, a rend szerint vásárolunk és készülünk, és nem eszünk meg dolgokat csak a megfelelő napon. Ez örömmel tölt el, és ha nem is gyújtam meg minden este a adventi koszorúnagyártyákat, és nem énekelek minden este, vasárnap feltétlenül, tehát a 4 vasárnap. És az, hogy tehát azt mondja egy régi bölcs római mondás, hogy csak azt látod igazán, amit ismersz. Egészen más az, hogy te végig gondolod ezeket a dolgokat, hogy ezeknek mik a hátsó tartalmai. És az étkezésnél is. Ez nem a templomba járást jelenti, ez nem azt jelenti, hogy én bigottan hányom a keresztet magamra. Ez egy tudatosságot jelent. Ez azt jelenti, hogy ha a világ elveszti a rendjét, akkor formátlan lesz. Ugye mindenki azt gondolja, hogy Eszterházy Péter mondta ezt, hogy ez egy formátlan ország. Hát nem, mert Eszterházy Márai Sándortól vette, aki az egy polgár vallomásaiban elmondja, hogy ha te nem adod fel a nő kabátját, ha nem nyitod ki az ajtót, ha nem engeded előre, ezek nagyon apró dolgok. De gyakorlatilag elkezd a világ formátlanná válni. Ha lemondasz a vasárnapi ebédről, arról a mozdulatról, hogy a nagymama vagy a mama felemeli a húsleveses tál tetejét, és mindenki ott ül, senki nem késik, nem mobilozik, és az illat megcsap, és a saját ollójával vágja a snidlinget a mama bele a leves tetejére, annak, aki kéri. És ahogy kimerik, mindig a legidősebbnek. Ezek borzasztóan apró dolgok, de borzasztóan nagy biztonságot adnak. Ezt már tudom, hogy többször mondtam, és lehet, hogy a hallgató agyára megyek, meg lehet, hogy érzelmeskedem itt ezekkel a mondatokkal, de valahol a szívem mélyén teljesen biztos vagyok benne, hogy vissza lehetne találni az ünnepekhez, az élet rendjéhez, az étkezéseken, a gasztronómián keresztül, és azt a legkönnyebb megtanulni, és az örömet okoz. Hát enni kell. Köszönöm szépen a beszélgetést. Az elmúlt órában Vinkó József, a Magyar Konyha magazin főszerkesztője volt a vendégünk itt az arénában. Köszönöm, hogy eljöttél hozzánk.